A Sea of Thieves 2024-es éve rengeteg újdonságot hozott kedvenc kalózos játékunkba, melyekről szó volt az előző videóban, melyet itt nézhettek meg. Ebben a videóban viszont a Sea of Thieves erre az évre tervezett lehetséges jövőjét fogjuk megnézni. Még tavaly október végén került megrendezésre Londonban a 2024-es EGX, ami lényegében egy videójátékos event, ahol játékosok találkozhatnak fejlesztőkkel, kipróbálhatnak játékdemókat, e-sport rendezvényeken tehetik próbára magukat, és meg annyi más érdekes dologban vehetnek részt. A Sea of Thieves fejlesztője is megjelentek ezen a rendezvényen, és egy hosszabb beszélgetésből megtudtunk jó néhány dolgot a játékról, főként annak jövőjéről. Itt derült ki az is, hogy a Sea of Thieves 15. szezonjának fő témája nem lesz más, mint a Hunter's Call. Így végre sok év várakozás után ez a Trading Company is kap egy frissítést. Ismerve a Rare-t, itt nem csak új küldetéstípusok játékozadásáról lesz szó, hanem nagy valószínűséggel a Hunter's Call is megkapja majd a saját emisszeri zászlaját is. Ehhez pedig valószínűleg új játékmechanikákat és eszközöket is kapunk majd új fegyvertípusok mellett, és a korábban már említett jól megszokott új küldetéseket is. Az egyik legérdekesebb dolog pedig az, hogy tengeri szörnyvadászatra is indulhatunk majd. Egy új, vadászható szörnyhozzáadással remek lenne, ahogy az is, hogyha Kraken végre kapna egy reworköt és egy valós World Event válna belőle. Megalodon vadászatra indulhattunk már a Shrouded Deep Adventure alkalmával, így én elképzelhetetlennek tartom, hogy ne hoznák vissza a fejlesztők ezt valamilyen formában. Ez viszont érdekes kérdést vet fel. A Sea of Thieves 14. szezonjával kaptunk egy új fegyvert, ami a szigonypuska volt. Ez a fegyver sokkal inkább tekinthető egy eszköznek, mint sem valódi fegyvernek. A Hunter's Call update pedig tökéletes lehetőség lenne arra, hogy a fegyvert eszközé alakítsák, melyel szörnyvadászatra indulunk majd. Régebbi játékosok emlékezhetnek, hogy a Festival of Fishing Event alkalmával kaptunk már Hunter's Call küldetéseket, ahol különböző szigetek közelében kellett egy megadott számú halat kifognunk. Ezek visszatérése is majdhogy nem garantált. Hogy ezen kívül mit tartogatnak a fejlesztők az év első szezonjára, arra már nem kell sokat várni, ugyanis ha minden jól megy, meg is kapjuk azt valamikor februárban. Az ezt követő szezonokról még nem sokat tudunk, azon kívül, hogy a Dark Brethren egy trading company lesz valamikor a jövőben, és a Reaper's Bones is kap a Hunter's Call-hoz hasonló újragondolást. Viszont amire a játéknak mindenképp szüksége van 2025-ben, az nem más, mint a Karib-tenger kalózai. Nem? Senki? Oké. Mármint valami olyasmi, amire minden játékos felkapja ismét a fejét. Bármennyire is szerettem a Monkey Island tótéleket, maguk a fejlesztők is említették, hogy azok sajnos nem hozták a várt eredményt. Hasonlóan nagy volumenű sztori tartalom, mint a Pirate's Life és a Legend of the Monkey Island, tehát biztosan nem várható, de ne legyen igazam. Na de mi az, ami hasonló érdeklődést válthat ki a játékosokból, amire mindenki vágyik a játék megjelenésétől kezdve? We are reaching a point more generally now where 9 out of 10 shots that you fire that hit on the client also now hit on the server. Álmodozni szabad. Sea of Thieves 2025. Új felfedezésre váró terület. Amikor elkezdtem játszani a Sea of Thieves-el, minden sziget tartogatott valami újdonságot. Még a Devil's Row is. Ugyanaz évek során érkeztek olyan kisebb változtatások, mint a Seafortok, víz alatti shrine-ok és treasury-k, skeleton campek, de ezek mind a már meglévő régióban jelentek meg. Egy új bejárható terület, új állatfajokkal, felfedezésre váró rejtett dolgokkal mindenképpen jót tenne a játéknak. Új frakció. Az előbbihez pedig szorosan kapcsolódhatna egy új Trading Company megjelenése is a játékban. Tegyük fel, az ehhez tartozó küldetések csak és kizárólag az új régióban lennének teljesíthetőek, így garantált lenne az is, hogy más játékosokkal is találkozol, vagy esetleg együtt kelljen működni velük a siker érdekében. De ami a legfontosabb, végre lenne ismét valami újdonság, nem pedig csak a már jól megszokott questek, amiket évek óta csinálunk már. Pirate's Life 2. Nem? Senki? Hát jó. Új játékmód, ahol több hajós csatákat lehetne vívni, hogy a végén csak egy hajó diadalmaskodjon és vég legyen minden dicsőség és arany. Ja nem, ezt is láttuk már. Játékos szám megnövelése a szerveren. Jelen pillanatban maximum 6 hajó lehet egy szerveren. Új felfedezhető terület és frakció mellé remek lenne, ha valahogy meg tudnák oldani a játékfejlesztői, hogy több hajó lehessen egy világban, ne csak 5 vagy 6. A probléma pedig az Argos játékmóddal és a merülés másik szerver lehetősége pedig tovább romlott, ugyanis a szerverek szemmel láthatóan küzdenek azért, hogy a fejlesztők által megálmodott nyitott világú, kalózos élményt kapjuk.
Az itt említett dolgok persze csak ötletek. Azon játékosok többsége, aki rendszeresen játszik a játékkal, tisztában van vele, hogy az talán soha nem volt még olyan rossz állapotban technikailag, mint manapság. Emiatt sokan szeretnék, ha a következő szezon a 9-hez hasonló lenne, ami főként quality of life frissítéseket tartalmazott, bármi komoly újdonság nélkül. Természetesen ezzel a fejlesztők is tisztában vannak, de véleményem szerint hasonló szezonra nem érdemes várni. Leginkább azért, mert ha nincsen az adott frissítésben komolyabb újdonság, a játékosokat az nem fogja érdekelni, hiába javít az a játékélményen. A legutóbbi Developer Update videóban Drew Stevens, a játék produkciós igazgatója megosztott néhány dolgot erről. Megemlítette, hogy nehéz balanszot találniuk aközött, hogy mit szeretnének ők megálmodni a játékba, és mit szeretnének a játékosok, mi valósítható meg ebből és mi nem, és aközött, hogy milyen játékban található problémákon dolgozzanak éppen. Ez minden bizonnyal így is van. Az új szezonok és feature-ök mellett idén 3 fő dologra koncentrálnak majd, ez pedig a játék teljesítmény, a játék és játékos biztonság. Valljuk be, jelen pillanatban mind a 3 területen van mit javítaniuk. Ha pedig engem kérdeztek, hogy én mit várok a játékban leginkább 2025-ben, akkor Pirates Life. Jack. Sparrow. Kösz szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz el egy lájkot, az pedig külön köszönöm, sokat segít, hogy minél több néző hozzájusson a videó. Ha napra kész szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. És mint mindig, találkozunk a tengeren, kalózok.